Újra itt a péntek, tehát kőpapír, olló. Jó napot kívánok! Jó napot kívánunk! Ötletek otthonteremtőknek, és hogy hülyek legyünk saját mottónkhoz, a mai adásban bemutatjuk, hogy hogyan lehet újrahasznosítani a bontott alapanyagokat, és abból házat építeni. Aztán elmegyünk Gaskó Balázsral egy kicsit kertészkedni, mert hogy télen a száraz panellevegő és a megváltozott körülmények megviselik a zöld növényeket. Segítünk, hogy hogyan tudják túlélni. Aztán Ági elvisz minket egy lakberendező otthonába, ahol szintén praktikus ötleteket lophatunk el. Aztán Csikó Szilvivel ékszereket készítünk, mert hogy amint látják, itt a karácsony, időben kell gondoskodni az ajándékokról, és én még nem láttam olyan nőt, aki ékszernek örült volna. De a mai adásban megmutatjuk azt, hogy hogyan lehet házat építeni bontott, újrahasznosított anyagokból. Erre én is tudok példát mondani, mert mi például a párommal évekkel ezelőtt nekifutottunk, hogy kandallót építünk, megnéztük a készen kaphatókat, horribilis áruk volt, azt mondtuk, hogy ezt mi nem tudjuk finanszírozni, de kandallót szerettünk volna. Úgyhogy elmentünk bontott anyagkereskedésbe, például gyönyörű vasúti talpfákat találtunk, olyan faanyagot, mint az álom. Igaz, hogy sokat kellett kenegetni, míg azt bevittük a lakásba, de megérte, a kandalló csodaszép lett. Ági, te nagyon kreatív vagy, de aztán most azt is megtudhatjuk, hogy hogyan lehet házat építeni. Mindezt megmutatja nekünk Földes László, Ybl-díjas építész. Ez egy teljesen új építésű ház volt, valami külön kívánsága a megrendelőknek, vagy teljesen szabad kezet kapott, hogy ezt a teret itt beépítse? Elég szabad kezet kaptunk, a legkomolyabb kötöttség az volt, hogy ez egy 2 generációnak szóló családi ház, tehát egy külön épületrész kellett a szülőknek, és egy külön a fiatalabb generációnak. Mi azt a döntést hoztuk, hogy egy L-alakú épületet hozunk létre, és az L-alaknak az egyik szára az véd a forgalmas országút felől, a másik szára pedig az oldalhatáron van, és ez az L-alak közbezár egy védett barátságos kertet. Ön Finnországban is tanult. Miben jelentkezik ez ebben az épületben? A finnektől én azt tanultam, hogy ne tegyünk az épületekre felesleges díszeket, nem kell hatásvadász patronokkal operálni az építészetben, sőt ellenkezőleg még az se baj, ha az ember egy picit visszafogott, egy picit visszavesz ezekből a gesztusokból. Cserébe, hogyha egy nagyon jó arányrendszert talál ki a homlokzaton, a belső terek világában, anyaghasználatban, akkor az az épület, hogy úgy mondjam, magától jó lesz, nem kell eladni. Mik azok az anyagok, amelyekre szükség van egy ilyen épülethez? Hát inkább mondjuk úgy, hogy mi az, amit én szeretek használni. Itt van ugye bontott tégla a homlokzaton, farácsok megjelennek a homlokzat előtt, megjelenik egy nyersbeton, ilyen előtetőszerű képződmény, amit egyébként a tornácokkal is rokoníthatok, hiszen a tornácnak is az a szerepe, hogy egy köztes teret képez a belső tér és a külső tér között, hogy úgy mondjam, egy finomabb térrendszer jön létre ezáltal. Azt mondta az imént, hogy bontott téglán és faanyagon kívül nem nagyon használtak mást ehhez az épülethez. Ehhez képest, ahogy a bejárati ajtóhoz közeledünk itt a forgalmas főút mellett, látok itt egy betonfalat. Hát ez hogy került ide és miért? Igen, mondjuk azt, hogy a bejárat a kivétel, itt csináltunk egy fényáteresztő betonfalat. Ennek a különleges tulajdonsága az, hogy jól lehet betonból van, a fényt átereszti a benne levő sok ezer kis üvegszálnak a révén. Ez Losoncjáron találmánya, amit szerencsére, mivel a megbízónk nagyon nyitott az innovációra, ő támogatta azt, hogy ezt ide beépítsük, én meg nagy örömmel beépítettem. Bent már hajnal a lakberendező fog kalauzolni engem. Legelőször is megmondja nekem, hogy hová tehetem a kabátomat. Belülről kapott a szekrény egy LED világítást, ezért lámpaként is funkcionál. Az ajtóval szemben viszont egy falat látok. Miért is áll itt ez a fal? Pont az ajtóval szemben. Azért, hogy eltakarja a belépő szem elől a konyhát, hogy aztán gyorsan föltárulhasson, ha mögé lép. Közösen dolgoztunk az első perctől kezdve az építésszel, ez egy szerencsés helyzet volt. Sok nyers betonfelületben gondolkodtunk, amiből kívül nagyon sok meg is valósult. Idebent pedig egy finomabb változatot hoztunk be a betonpultnak a képében. Ez egy indiai palakő,
és a palának a különböző rétegei vannak felszeletelve, azért van ennyi színe. Érdekes hangsúlyt ad a nyitott térnek ez a konyhát a nappalitól elválasztó lépcső. Igen, ilyen loft hatásra törekedtünk, éppen ezért középre került a lépcső, ami hatékonyan el tudja választani a konyhát a nappali tértől, a kandallóval együtt, aminek még a koracélcsöve, ami átüti a nyitott födémet, nagyon szépen mutatja, hogy milyen hatalmas nagy a belmagasság, és megmutatja, hogy a tér milyen nagy egyben. És a bútorok? Úgy látom, hogy minden olyan alacsony. Miért? Minden alacsony, az ablakhoz mérten lettek tervezve a bútorok, a konyhában is és a nappaliban is, ez mind egyedi tervezésű, nagyon sok tárolóhellyel, és nagyon sok kis színes apró fiókkal. A színekkel mi a helyzet? Soknak találtam már a betont és a szürkét, és úgy gondoltam, hogy kell egy kicsit színesíteni, behozni egy kis női vonalat, és ezért jött bele a sárga, a narancssárga, egy kis játékosság. Hasonló és mégis más egy picit ez a másik lakrész, ahol most megérkeztünk. Miben hasonlít? Hát abban hasonlít, hogy ugyanazokat a textíliákat használtam a kert felől az ablakokra, csak itt finomabb, nőiesebb, hosszú függönyöket raktam az ablakokra, a fiataloknál pedig rolókat, ami egy sokkal fiatalosabb hangulatot eredményez. És itt az egész lakás egyébként is egy finomabb, nőiesebb vonal, mert ezt egy hölgy lakja egyedül, ezt a lakrészt.